Pucsér írja a horvát és Erika, hogy Gábor, mi nézzük kötözfogás és Schaller műs, felháborító, hogy állandóan az ellenzéket szidják, főként ez a Pucsér. Hát őszintén szóval mostanra az egy kevéssé nézesztor éppen a benne levő fasságai miatt. A Pucsér elhitte, hogy ő politikailag is valaki, ugye elindult az előválasztáson, vagy hát pont, hogy nem indult el az előválasztáson, nem mert megmérkőzni a Gergővel, hanem megpróbálta a főpolgármester választást megtrollkodni. Hát sikerült saját magát kinyírnia. A Pucsér elindult politikusnak és rögtön megbukott, de kurvára. Tehát alatta hozott, mint amit várt, ilyen 5% körül eredményt, és képtelen volt befolyásolni azt, hogy a Gergő szarrá verte a tarlóst. A Pucsér egy bukott ember, egy szarházi, ennyi. Nem kell, nincs már jelentése, jelentősége. Tehát egyszerűen a Pucsér véleményét szar le. Mocskos bulvármohó, celadtad magad? Mindig is mondtam, hogy a rendszer része vagy. Mindig is mondtam, hogy egy alkoholista görény vagy te Pucsér. De csak most látom, hogy túlbecsültelek, te mocskos, drogos geci. Mindig is mondtam, hogy egy idegbeteg gyökér vagy te Pucsér. Szedjen inkább a gyógyszereidet, és ne pofazzál vele mindenbe, te beteg lelkű nyomorult fasz! Mindig is mondtam, hogy egy megkeseredett fasz vagy, te Pucsér! Neked még a Tóth Gabi se elég jó, még a papapia se elég szórakoztató! Akkor legyél öngyilkos, te negatív görény! Mindig is mondtam, hogy egy antiszociális fasz vagy, te Pucsér! Vigyázzál, szét lesz baszva a pofád! Hol áltoztanál, Pucsér? Mindig is mondtam, hogy egy szaros náci vagy! Téged kellett volna ledobni a tajget oszról, te nyomorult kor! Mindig is mondtam, hogy lenézed és megveted a nőket, Pucsér! Te fallosz fasiszta féreg! Mindig is mondtam, hogy gyűlölöd a magyarságot, Pucsér, te kedves hazaáruló! Mindig is mondtam, hogy gyűlölöd az idős embereket, Pucsér! Miért akarod mindet a Dunába lőni? Mindig is mondtam, Pucsér, hogy te vagy Orbán hasznos hülyéje vagy, vagy tudatos provokátor! Mindkét esetben rohadjon ki a szíved! Mindig is mondtam, mi vagy te, Pucsér! Egy büdös zsidó! Mindig is mondtam, hogy te mindenáron iskolai mészárlásokat akarsz, Pucsér! Addig nem nyugszol, míg ártatlanok meg nem halnak miattad, igaz? Rohadé! Miért akarsz te minden kölyköt ferdehajlamú pedofilokkal megbaszatni? Csak nem azért, mert te is az vagy, Pucsér! Mindig is mondtam, hogy a gyerekekre gerjedsz, te beteg állat! Mindig is mondtam, hogy egy rohadt nőgyűlölő vagy, te Pucsér! Mindig is mondtam, hogy egy patkány vagy, te Pucsér! Gyilkosok védelmezője! Remélem, a te családodat is legyilkolják majd! Akkor mit szólsz majd, szemétláda? Mindig is mondtam, rohadt Pucsér, hogy neked nincsen szíved! Egy neoliberális fasiszta vagy, hogy a beled rohadna ki! Mindig is mondtam, hogy sértesz minket, Pucsér! Beléd folytjuk a szót! Kiseprünk a diskurzusból! Pusztulj a biztonságos zónánkból, rohadék! Mindig is mondtam, hogy egy szélső jobboldali saviniszta szarházi vagy, Pucsér patkány! Már is szerveznéd a transportokat, igaz? Te idegen gyűlölő rohadék! Mindig is mondtam, hogy te csak arra vársz, Pucsér, hogy eladjad a hazánkat 30 ezüstért! Kölcset koporsóra! Jaj, Pucsér! Nem értesz a gazdasághoz! Mindig is mondtam, hogy jobban tennéd, ha inkább csak celebeket kritizálná, az való neked! Takarodj a közéletből, Pucsér! Mindig is mondtam, hogy csak akadémikusoknak és az urák csavának van joga társadalmi problémákról beszélni. Semmi szükség itt vitára, főleg nem a te ugatásodra. Majd az egyetemeken és az akadémián lerendezik ezt a szakemberek, akik értenek is hozzá, és nem csak belepofáznak, hogy te csinálod, te szerencsétlen. Mi van, Pucsér? Hiába erőlködsz, azt csak nem tudod elfogadni a piac törvényeit. Mindig is mondtam, hogy egy összeférhetetlen fasz vagy, de úgy tűnik mégiscsak van az a pénz, amiért korpásodik a hajad, te faszopó. Egy vesztes vagy, Pucsér. Egy bukott politikus, egy nyomorult senki. Ebben az országban mindig az alkalmas és a tisztességes jelölt nyer. De legalább ő lesz a második. Nem tudtad? Gyáva kutya! A demokrata attól demokrata, hogy engedi, hogy a DK törzszavazói szarrá verjék az előválasztáson. Ezért hoztuk létre. Aki az engedélyük nélkül indul el egy választáson, az nem demokrata. Tanuld meg, te nagypofájú Orbán csicska! Hűségesküdtettél a Gyurcsánynak, Pucsér, te nemzetáruló szarházi! Mennyi pénzért adtad el a hazádat a kommunistáknak? És még te próbálsz függetlennek látszani, te magyar gyűlölő szemétláda!